Van ebből a muskotájból két fajta, ez a hamburgi, meg a pöröskei. Ajánlom mindegyeknek, mert szuper. Az talán a legjobb ízű paradicsom. Igen, mint a szabad paradicsom. Honnan jöttek? Davis jött és várt. Hát igen, általában. 4 óra felé már fenn vagyunk. Csak ez lesz. Köszönjük szépen. Ezt is ide belepéről. Két éve, hogy a kormány jelentősen megkönnyítette a helyi termelői piacok nyitását. Tette ezt azért, mert a termelői piac a vidéknek munkahelyet, a termelőnek megélhetést, a vásárlónak pedig jó minőségű magyar árut jelent, vagyis mindenki jól jár. Így már országszerte mintegy 200 termelői piac van Magyarországon, és a termelői piacok is nagyban hozzájárultak ahhoz, hogy egyre többen vágnak bele kistermelőként élelmiszer előállításába és értékesítésébe. 2010 óta megduplázódott a kistermelők száma Magyarországon, mintegy 10 000 a kistermelők száma jelenleg ennyien vannak nyilvántartva országszerte. Mindenkit arra biztatok tehát, kicsiket és nagyokat egyaránt, hogy keressék a magyar termelői piacokat, ahol nem csak a család egészségéért, hanem a magyar munkahelyekért is vásárolhatnak. Azt is elmondhatom, hogy a kormányzat, a földművelési kormányzat célja kettős. 2010 óta partnereink a termelők, megpróbálunk mindent megtenni, hogy segítsünk nekik abban, hogy minél több ilyen embernek érje meg a mezőgazdasággal foglalkozni, hiszen ez munkahelyet teremt, és a családok megélhetését is biztosítja vidéken, próbálunk a vidéknek segíteni ezzel. A legfontosabb célunk pedig az, hogy minél több család asztalára kerüljön biztonságos, kiváló minőségű magyar élelmiszer. Vastag vagy vékony? Vastag van, teljesen csemegém sertésből, vagy egy nagyon pici? Így, ahogy van, vagy elvágjuk? Akácsvét. Cserszek talán.